Sziasztok! Megnézzük, hogy mi az, amit nem mond el az a személy, akire gondoltok. Ahogy szoktam, megint 3 különböző kártyával csinálom, két taróval, és a harmadik, a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és azzal pedig azt vizsgáljuk, vagy azt férjük, hogy mit mondaná el. 3 lapot fogok kérni, és ezt megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy, akire most gondoltok. Úgyhogy el is kezdjük. Mi az, amiről nem beszél ez a személy, akire a néző gondol? Miről nem beszél? Mi az, amiről nem beszél ez a személy? Mit nem mond el? Mit nem mond el ez a személy vajon? Ez volt az első. Aztán megnézzük a másik pakliból. Mi az, amit nem mond el ez a személy? Mit nem mond el? Ez pedig a másik pakli volt. És megnézzük akkor, hogy ha mégis mondana valamit, akkor mi lenne az? Ez pedig, ugye, mint mondtam, a harmadik kártya lesz. Mi az, amit mégis elmondana, ha lehetősége lenne rá? Ez itt a kérdés. Mit mondana mégis? Úgy. No, hát akkor megérkeztek a lapok, úgyhogy megnézzük, hogy miről nem beszél, mi az, amit nem mond el. Hát az elsőből kijött a kardok 2-ese, a kelyhek 7-ese és a kelyhek 4-ese. A második pakliból kijött az érmék királya, a kardok lovagja és a kelyhek 10-ese. Hát az biztos, hogy azért nem beszél, mert ő maga nem tudja eldönteni, hogy mit csináljon. Rengeteg lehetősége van, vagy legalábbis úgy gondolja, hogy túl sok az, ami közül ő választhat. Nem is biztos benne, hogy ez számára mindegyik kedvező. Nagyon is lehetséges, hogy sok lehetőség az ilyen tehát talmi, ez a látszatra, első ránézésre jól néz ki, első ránézésre nagyon is tetszetős, de valójában igazából, ha belegondol, akkor nem szívesen választaná. És a harmadik, a kelyhek 4-ese is ezt mutatja, hogy tulajdonképpen olyan, mintha volna neki egy valami nagyon szuper dolog a fejében, de az csak így a képzeletében létezik, és ami előtte van 3 másik kehely, 3 másik dolog, azt ő nem szeretné, vagy legalábbis meglehetősen unattan nézi, és mit kezdjek ezzel? Tehát valami ilyesmi érzés van benne, hogy mit kezdjek ezzel, amikor nekem ott van a fejemben egy valami teljesen más, mint amit itt látok magam előtt. És ugye a kelyhek 7-es is erről szól, hogy rengeteg ajánlat van, de hát itt is van, amelyik ajánlatból például kígyó jön elő, és nem kellemes. Szóval, hogy itt ezek a lehetőségek rengeteg titkot rejtenek, amit olyan láthatatlan kátyút, láthatatlan gödröt, amiben nem szeretne beleesni. Ezért aztán nem is tudja eldönteni, hogy most mit csináljon, hogy melyiket válassza sok lehetőséget, és aztán reménykedjen abba, hogy majd csak jó lapot húz, vagy inkább várjon még, vagy egyáltalán mit csináljon.
És a második sorban pedig a kejhek, dehogy is a kejhek, hanem az érmék királya az, aki nézi a pénzét, ül és nézi a pénzét, és ez az a fajta élethelyzet, ugye az érmék királya egy ilyen nagyon stabil valakit jelöl, aki biztosítja a környezetének a stabilitást, nem csak a sajátját, hanem a környezetének is. Ez a stabilitás tulajdonképpen leginkább az anyagi stabilitást jelenti, és nem feltétlenül jelenti az érzelmi stabilitás sem. Ez ugyanakkor, mivel most így még nem tűnt fel sose, hogy itt van a szőlő is, ez nekem tulajdonképpen azt is tudja jelenteni, hogy annak ellenére, hogy én biztosítom nekik az anyagi stabilitást, én igazából a bódulatba is el tudok menekülni, mert ez csak az érzelmi, vagyis az anyagi biztonság, és én nekem még valami másra is szükségem van, mondja a király, az érmék királya, tehát hogy ő egy olyan személyt is jelölhet itt, aki megadja az anyagiakat, de a lelki, érzelmi szükségleteit azt ott nem kapja, vagy nem elégítik ki, és ezért ő meglehetősen unottan van. Miközben ugye mondom, hogy akár ilyen függőségekkel is problémája lehet. Középen van a kardok lovagja, aki a szélvész lovag, aki gyorsan jön, gyorsan megy. Lehet, hogy néha időszakonként, pillanatokra, tényleg nagyon rövid időszakokra felsejlik előtte a megoldás. Felsejlik előtte az, hogy mit kellene tenni, mi az, ami előbbre vinni őt is ebben a döntésképtelen helyzetben. Ugyanakkor pedig nem biztos, hogy ezzel kellő ideig és kellő mélységben foglalkozik. Lehetséges, hogy azért nem, mert ez veszélyeztetné a családját, de az is lehetséges, hogy pontosan azért, hogy eltávolítaná őt a családtól, vagy legalábbis attól, amit ő családnak gondol. Nagyon gyakran van az, hogy megvan a fejünkben a család eszményképe, és ez leginkább onnan ered, hogy kell kinézni egy családnak, meg mit kell csinálni a családnak, hogy látunk rengeteg filmet, olvasunk szép könyveket, és azt gondoljuk, hogy a családnak úgy kell működnie, és az élet rideg valósága pedig az, hogy egyáltalán nem úgy működnek a családok, egyáltalán nem erről szól, és lehet, hogy ő is erre rájön időnként, a kardok lovagjával ezt sejtetik az energiák, hogy ő is erre így rádöbben, hogy az egy illúzió az, amit ő a családról kapcsolatban gondol. Ott van a szivárvány, tehát a szivárvány az olyan, mint hogyha egyfajta szép rózsaszín ködöt vonna a valóság köré, és így megszűrni, kiszűrni a kevésbé jó dolgokat, és láthatatlanná is tenni azokat, de valójában nem szünteti meg őket, mint ahogy itt a képen is látszik, hogy bizony ott vannak érzelmi hiányosságok. A szivárványon van rajta, ilyen látszatérzelmeket mutatnak tulajdonképpen, és ezt ő néha látja, néha ráébred, néha vagy tudatára ébred annak, hogy ezen változtatnia kellene, de aztán gyorsan ott is hagyja ezt a gondolatot, és elvágtat másik irányba, vissza abba a kényelmes fotelbe, ahol ő nézegetteti az élményét, és büszke lehet magára, hogy én bizony ellátom anyagiakkal
a környezetemet, és én megadom nekik a biztonságot, és aztán közben pedig arra gondol, hogy vajon mikor érik már meg a szőlő is, mikor lesz belőle megint bódító ital. És ez azért nagyon itt, ebből az egészből ez jön ki, hogy ő, akiről itt szó van, ő azért nem tud dönteni, azért van döntésképtelen a helyzetben, mert nem tudja, illetve nem akarja felvállalni a döntést. Nem azt a döntést, hogy amikor meglátja az igazságot a kardok lovagjával, akkor azt nem meri kimondani. Nagyon sokan vagyunk így ezzel, főleg ebben a mai világunkban, ahol minden csak látszat, ahol mindent leöntettek szirupos, édes sziruppal, és minden csak akkor jó, hogyha csöpög, de valójában nem ilyen a világ. És itt ő lehet, hogy pontosan ezzel szembesül, hogy ő látja a valóságot, meg látja azt, hogy ki mit várna el tőle, és ő ezzel nem tud azonosulni, mint ahogy itt is a Kelyhek 4-esén is az van, hogy van az ő fejében egy kehely, van az ő fejében egy érzelmi elképzelés, hogy ő mit szeretne, és mindaz, amit itt nagy dérrel dullal 3 hatalmas kehellyel kínálnak neki, az őt nem vonza. És ez az egész, amit itt látunk, ez mindenről szól, hogy rengeteg ajánlat van körülöttünk, rengeteg nagyon szépnek mondott, szépnek láttatott dolog vesz körül bennünket, de igazi tartalom nincs mögötte, és csak az érméjét, a korongját figyelő király van az bennünk is, aki, meg ő benne is, aki azt attól várja, hogy az a korongot majd átváltozik csipkerózsikává, vagy akármi mássá, amire vágyik, és akkor majd könnyebb lesz a döntés. Hát nem lesz könnyebb a döntés, mert azért születünk így a földre, hogy nekünk ilyen döntések sorozatát kell meghozni, és sosem könnyű egy döntés sem. Legalábbis az első biztosan nem, de aztán utána, amikor már ráállunk az életutunkra, amikor elindulunk ezen az úton, akkor már hát könnyebben meghozzuk a döntéseket. Nem mondom, hogy könnyebb döntések jönnek, könnyebb szituációk, de már nem olyan kétségbeeséssel gondolunk rá, mint ahogy ő most itt van, mert itt egyértelműen a kétségbeesésnek az energiáját érzékelem, hogy jaj, mit csináljak. Olyan, mintha itt tulajdonképpen neki például a közöttől is van olyan itt, vagy lehet itt olyan is, akinek a között kell választania, hogy ezt a látszat családot válasszam, ahol én vagyok a király, ahol én biztosítom a családnak az anyagiakat, a megélhetést, vagy bemerjen már végre vállalni ezt a álombeli kelyhet. Itt nagyon sokan lehetnek olyanok, akiknek ez a valódi dilemma, és ez tényleg nem egy könnyű döntés, ezt nagyon sok keserves éjszakának kell megelőznie, amit arra azért jön az életünkbe, hogy szembenézzünk a saját korábbi tetteinkkel, és megállapítsuk, hogy hát ott egészen másképp kellett volna viselkedni, és hogy ott én bizony akármennyire nem akartam, én ott megbántottam a másikat. Az a másik lehet a szülőnk, a gyerekünk, a szerelmünk, a munkatársunk, akárki, és akkor ezek a nehéz éjszakáknak a tartalma, ami megelőzheti ezt a döntést, mert addig nem fogunk tudni dönteni, ameddig nem merjük ezeket a régi dolgainkat felvállalni, ugyanis a jövőt csak akkor tudjuk felvállalni, a jövőnkre vonatkozó döntésünket, hogyha már legalább a múltunkat el tudjuk fogadni
ő nem tart itt még, ő még hogyha be is villan neki egy-egy ilyen megállapítás, elmenekül elődle, még nem akar ezzel szembesülni, úgyhogy ő még itt tart. Ez az, amiről ő nem nagyon szívesen beszél, és akkor most megnézzük azokat a többit, ezeket az alsókat, hogy mi az, amiről viszont beszélne, ha lehetősége és módja volna rá. És az első lap, vagy igen, az első kártyánál azt mondja, hogy a legrosszabb félelmeim válnak éppen valóra. Hát ugye, mint mondtam az előbb is, tehát, hogy ő neki dönteni kell. Valami olyan dolgokat kellene magában is elfogadni, amit nem akar magában elfogadni. Aztán a másik lap szerint azt mondja, hogy azt mondaná, hogy egyelőre ő még ott tart, hogy ragaszkodik az ő saját mérgező kapcsolataihoz, a saját mérgező viselkedéséhez, a szokásaihoz, ahhoz, amit ő eddig megszokott, mint ahogy mondtam, képtelen még szembenézni a múltjával, képtelen még annak a minden következményét felvállalni, és ezeket kellene neki most, ez lenne számára a legfontosabb feladat. És akkor itt a harmadiknál pedig azt mondja, hogy éppen a múltbeli életeim karmáját gyógyítom, vagy az előző életeim karmáját gyógyítom, tehát ez nagyon is összefügg azzal, amit mondtam, tehát hogy így kellene legalább az ez életbeli korábbi tetteinkkel szembesülni, jó lenne, hogyha erre képes lenne, jó lenne, hogyha ezt meg tudná oldani, hiszen az már felvértezni azokkal az érzelmi fájdalmakkal szemben, ami azzal jár, hogyha ő bevállalja az ő vágyainak tehát azt, hogy azt a kelyhet válassza, amire ő valójában vágyik. És ezt nagyon-nagyon nehezen és nagyon kevesen tudják megtenni, merik megtenni. Tapasztalom, hogy ezzel sokan vannak így, de én erre biztatok mindenkit, hogy legyen hozzá bátorsága, ez fog előbbre vinni, és akinek ez erre az életre ilyen kardinális életfeladatként van kijelölve, azt nem fogják békén hagyni. Jönni fog az energia, ami ezt ki fogja kényszeríteni, és borzasztó megélések kapcsán. Ez például a horoszkópokból mindegyik látszik, hogy mikor lesznek, vagy lesznek-e ilyen kényszerítő energiák, és azt tudom erre mondani, hogy persze mindig van szabad akarat, de hogyha állandóan élünk a szabad akarat lehetőségével, akkor sosem fejlődünk, és sosem lesz jobb életünk. Ugyanis a mostani életünk nehézségei arra valók, hogyha azt képesek vagyunk megfejlődni, akkor legközelebb nem csak ennek az életnek a második felére, hanem a következő inkarnációnkban már egy sokkal jobb körülmények között tudjuk magunkat találni, mert ugye a karmikus feladatok, azok nem szűnnek meg, azok a halálunkkal nem múlnak el, hanem mennek tovább, és például akinek úgymond nehéz élete van ebben az inkarnációban, annak azért van, mert ő már vagy előre ivott a medve bőrére, ilyet is lehet csinálni, hogy előre fölvesszük a jót, vagy nem is akartuk mi előre fölvenni, csak úgy alakult, hogy belekeveredünk a sok jóban,
és akkor egy csomó ilyen karmát csinálunk, és akkor most kell ezt megfizetni. Na most azért mondom, hogyha valakinek ilyen van, mint ahogy ő is van, hogy ő is mondja, hogy egyelőre ő még ragaszkodik az ő mérgező, toxikus viselkedéséhez, szokásaihoz, még nem áll készen arra, hogy legyen elég bátorsága és ereje, hogy ebből kilépjen, viszont előbb tényleg rendeznie kell a karmáját, és utána tud ebből kilépni. Én azt gondolom, azt érzékelem ebből, így az összességből, hogy ez a személy képes lesz ebből túllépni, csak a mikor a kérdés. És ha ilyen van, akkor nektek biztosan dolgotok van ezzel a mikorral, ugyanis ha vártok rá, akkor az nálatok a türelem erényét növeli bennetek, az pedig megint csak arra való, hogy egy következő inkarnációban már jobb és szebb életet tudjunk magunknak létrehozni, úgyhogy a türelmetlenséggel csak rontunk a helyzeten, meg hát egyébként is nekem az a véleményem, hogy semmit nem tudunk elkerülni, ami számunkra meg van írva, jobb, hogyha elfogadjuk, és akkor így megyünk tovább az úton. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszik a kis virág, a kertből hoztam, már van gyöngyvirág, és ez a szegfű, az pedig egy ilyen örök, vagy mindig évelő, és mindig zöld szegfű, és találtam rajta ilyen kis piros, már kinyílt virágszót, úgyhogy nagyon finom illata van, remélem, hogy tetszik nektek. Nekem nagyon, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm, hogy nézitek a videót, remélem, hogy segít számotokra az, amit így megosztok veletek. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, ha még nem vagytok feliratkozva, a kommenteket is, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!